Márai Sándor. A nőkről általában. Köszönet a nőknek. Köszönet neked, aki megszültél, és neked, aki a feleségem voltál, és neked, te harmadik, tizedik, ezredik, aki adtál egy mosolyt, gyöngétséget, egy meleg pillantást az utcán elmenőben. Vigasztaltál, mikor magányos voltam. Elringattál, mikor a haláltól féltem. Köszönet neked, mert szőke voltál, és neked, mert fehér voltál, és neked, mert a kezed szép volt, és neked, mert ostoba és jó voltál, és neked, mert okos és jókedvű voltál, és neked, mert türelmes és nagylelkű voltál, és neked, mert betakartad hajaddal arcomat, mikor megbuktam és rejtőzni akartam a világ elől, és neked, mert tested meleget adott testemnek, mikor fáztam az élet magányában. És neked, mert gyermeket szültél nekem. És neked, mert lefogod majd puha ujjakkal a szemem. És neked, mert kenyeret és bort adtál, mikor éhes és szomjas voltam. És neked, mert testedből a gyönyör sugárzott. És köszönet neked, mert jó voltál, mint az állatok. És neked, mert testednek olyan illata volt, mint a földnek az élet elején. Köszönet a nőknek. Köszönet.